embert, aki furcsán és nem odavaló módon viselkedett volna, nem láttam. Viszont a rendőröket igen. Össze-vissza vertek, eltört a orrok, a szemem, nőfolyt a fülettől, eltört a bordát, lábamat szétverték, szabadkocsék módon néztem ki. Október 23-án mindig csokorvirágot. Ezek a volt raktások, akiket kivégeztek. És lényeg az, hogy elindultam hazafelé, nem mindig is emberéltem, de nem akarok részt venni semmibe, hogy pár lépést tettem, egy lecsapódó lövedék, felszakította a fejem tetejét, hogy 5-6 centis elfordítva szemsérülést szenvedtem, úgyhogy mind a két szememmel alig láttam. Jelenete vagyok a Dunában, a fejünk közül mondták, könyvgyártgálátokat kellett nektek. Aztán fölencigáltak minket, hátra volt ide fogva a kezünk, akkor még csak rángatták azt is, osztották a tastikat. A srácot a tonfával verték, eltörte az orra. A lánynak hát ilyen rossz haja volt neki, hát annál fogva verték a fejét a vaskorlátba meg a betonba. Neki a fogából eltört egy darab,